1957-től ünnepeljük a tej világnapját, de konkrét dátuma június 1-e csak 2001 óta van. Felmérések szerint egyre több hazai tejterméket fogyasztunk, a boltok polcain pedig már közel 95%-ban csak Magyarországon készített tejjel találkozhatunk. Sokan nem tudják, hogy a tej fogyasztásának rengeteg pozitív élettani hatása van, többek között hatékony az alvászavar ellen, és nem utolsó sorban a benne lévő kálciumra is szüksége van az embernek. A Csapó Dániel mezőgazdasági szakgimnázium, szakközépiskola és gimnáziumban 17 tehenet nevelnek. Király Gábor, a tangazdaság vezetője úgy nyilatkozott, az elsőrendű cél a diákok oktatása, de azért bevétel is származik az iskolának, például a tej eladásból. Jelen pillanatban a 17 tehenünkből 14-et fejünk, a többi szárazon áll, ellésre várakozik. Mai nap, illetőleg hát most már hónapok óta folyamatosan azt tudjuk mondani, hogy körülbelül olyan 28 és 30 liter között van a fejési átlagunk, tehát mintha minden egyes tehén annyi-annyi tejet adna. Ez azt jelenti, hogy 14 tehén naponta összesen közel 400 liter tejet ad, ez egy hónapban elérheti a 12.000 litert is. A tej nagy részét a Szekszárdon működő egyik legnagyobb magyarországi tejfeldolgozó cégnek adják el, de több száz litert értékesítenek kiskereskedőknek, vagy akár magánszemélyeknek is havonta. Kis kézműves műhelyében nyújtja Kincses Molnár Rózsa a Parenyica sajtot. 5 évvel ezelőtt kesztelésből kezdett foglalkozni a sajtkészítéssel, azonban a hobbi az évek alatt hivatássá vált, és így 2020. augusztusában férjével együtt létrehozták a Kincses sajtműhelyt. Heti szinten körülbelül 500 liter tejet dolgoznak fel, és készítenek belőle különböző sajtokat. Én azt gondolom, hogy most reneszánsza van ennek, és nagyon sokan a minőségi termékeket szeretnék vásárolni, és igyekszünk, hogy minél jobb minőségi termékeket állíthassunk elő. Saját magyar tarka teheneiknek a tejéből dolgoznak, így a legelejétől a késztermékig kísérik végig a folyamatot. De bármennyire is fellendülőben van a kistermelői iparág, nem helyettesítheti és nem befolyásolhatja a nagyüzemi tejtermékgyártást. A szekszárdi székhelyű tejipari cég például az elmúlt 3 évben több mint 80 millió literrel tudta növelni az éves tejfeldolgozását. Tehát a tavalyi évben már 260 millió liter nyers tejet használtak fel a különböző termékeikhez. A cég vezérigazgatója elmondta, csak hazai tejjel dolgoznak, így támogatni tudják a magyarországi termelőket. Tóna Tej Zrt. Által feldolgozott tej összessége magyar származású, tehát mi nem dolgozunk fel import alapanyagot nyers tej tekintetében. Azt lehet mondani, hogy az ország nagyon nagy részéből, 12 megyéből vásárolunk föl nyers tejet, mintegy 125 tejtermelő partnertől. A termékeiket is leginkább a hazai polcokra szánják, és szeretnék a hazai sajtok arányát is emelni az üzletekben. Ennek érdekében egy 16 milliárd forintos fejlesztésbe kezdtek, melynek során létrehozzák Közép-Kelet-Európa legnagyobb kapacitású félkemény sajt gyártására alkalmas üzemét. Ezzel 2-3 éven belül mintegy 20 millió kilogramm sajt előállítására lesznek képesek a szekszárdi cégnél évente. Harc Zoltán, a tejterméktanács ügyvezetője úgy nyilatkozott, a termékek árának emelkedését sok tényező befolyásolja. A takarmánytól kezdve munkabéren át, forint-euró árfolyam, különböző input költségek. Tehát ez az ár, ez továbbra is a tejtermelő és a feldolgozó ügye, nekik kell megállapodni, vagy nekik kell meghatározni egy olyan képletet, egy képletben egy szempontrendszert, amely megadja a tejárát. Az ügyvezető hozzátette, hazánkban vaj, joghurt és sajtok terén van még hova fejlődni.